Számunkra, nők számára nagyon fontos az arcunk és a testünk bőrének szépsége, egészsége. Milyen lehetőségek állnak a rendelkezésünkre? Az elsődleges szempont az, hogy egészségesen éljünk, egészségesen táplálkozzunk és rendszeresen mozogjunk. Ezen felül sok lehetőségünk van, a legújabb a lézeres eljárás, ezt nagyon-nagyon régóta használják már, speciális hatása miatt, ugyanis van egy olyan tulajdonsága, hogy szelektíven hat az adott kromofórára, vagy az adott szervre, amiben szeretnénk a hatást elérni. Létezik egy új kezelés, ami kifejezetten a kollagénre hat. Ezt a hullámhozt korábban még nem használták magas frekvenciájú gépekben. Ez a 675 nanométer, ami kifejezetten a kollagént erősíti, visszaadja a bőr rugalmasságát, fiatalos megjelenését. Ilyenkor, amikor az ember a lézerről hall, akkor óhatatlanul beugrik az, hogy nem fájdalmas? A bőr felszínén semmilyen sérülést nem okozunk. A kezelés után a páciens ugyanúgy folytathatja tovább a napját. Milyen fajta bőrproblémákra lehet alkalmazni? Alkalmazhatjuk a gyulladt aknék után megmaradt atrófiás hegek eltüntetésére, a terhesség vagy egyéb okból megjelenő striák eltüntetésére, a pigmentfoltok halványítására, illetve a bőr rugalmasságának, feszességének visszaállítására, ezáltal az apró barázdák eltüntetésére is. Ez egy fél óra és maximum 1 órát vesz igénybe. Lézer és biztonság, ez kéz a kézben jár. Kéz a kézben jár, hogyha ezt egy értő kéz használja. Kifejezetten csak a kollagént melegítjük, és a környező szövetre nem terjed át semmilyenféle hatása a lézernek. Ettől tud nagyon hatékony is lenni, és ettől biztonságos is egyben. Megjelenik egy kollagén hiány a bőrben, egy pici besüppedés keletkezhet. Ezt szépen felépíti a bőrünk saját maga, újraindítjuk a kollagén termelését és a bőrnek a saját regeneráló folyamatát. Hogyan képzeljük el, hogyha valaki megérkezik, akkor mi fog vele történni? Először is diagnosztizáljuk, megállapítjuk, hogy milyen kezelést tudunk neki alkalmazni, utána letisztítjuk az arcát, teszünk rá egy kontaktzselét, letakarjuk a szemét, biztonsági okokból mindenféle fénytől védjük a szemet, pici szkenneléseket végzünk a bőr felszínén. Melyik az a korosztály, amelyik számára igazán hatékony lehet ez a kezelés? Hogyha a bőrnek a feszesítését, a rugalmasságának a visszaállítását nézzük, akkor a 30 és 55 év közötti korosztály az, ahol ideális lehet. Lehetnek-e mellékhatások? Enyhe bőrpír megjelenhet, de gyorsan elmúlik, tehát akár a páciens folytathatja ugyanúgy a napját tovább.